A távolságok legyőzése, az ismeretlen már ősidők óta kihívás az ember számára. A folyók, tengerek áthidalása lehetőséget nyújt a túlpart elérésére, a kapcsolattartásra, a kereskedelemre, és ennek a leghatékonyabb eszköze a hajó. Vasco da Gama és Kolumbusz is azon történelmi személyek voltak, akiket szintén a hajózás vezérelt. Már az 1400-as évek végén megtapasztalhatták, mennyire gazdag az Indiai-óceán virágzó kereskedelme. A hajózás évezredek óta együtt él a természettel, és abban minden más közlekedési formához képest jóval kisebb károkat okozott. A hajózás kifejezetten környezetbarát közlekedési forma, a társadalomnak és a környezetnek okozott károk tekintetében a közúti közlekedésnél 15, a vasútnál 5-szörös mértékben kedvezőbbek jellemzői. Összességében ennyiszer kevesebb zaj, káros égéstermék, széndioxid, por, korom, rezgés, baleset jellemzi. A jövő egészségesebb környezetének egyik lehetséges segítője a hajózás arányának jelentős növelése a közlekedésben. A Duna a második leghosszabb folyam Európában. Németországban, a Fekete-erdőben ered, és 2850 kilométert tesz meg a Fekete-tengerig. Magyarország egész területe e folyam vízgyűjtőjén terül el, itteni főágának hossza 417 kilométer, ezért az ország vízrajzának meghatározó alkotóeleme. Fontos nemzetközi hajóút. A németországi Rajna-Majna-Duna csatorna 1992-es megépítése óta részét képezi annak a 3500 kilométeres transzeurópai víziútnak, amely az Északi-tenger melletti Rotterdamtól a Fekete-tenger melletti Sulináig ér. A Duna a világ legnemzetközibb folyója. 10 országon halad át, vízgyűjtő területe pedig 7 további országot érint. Több jelentős település is emelkedik a partjain, köztük 4 jelenlegi főváros, Bécs, Pozsony, Budapest és Belgrád. A dunai hajózás nemzetközi jogrendjét a Budapesten székelő Duna Bizottság alakítja. Az Európai Unió Duna stratégiája a dunai hajózás újbóli fejlesztését tartja egyik fő céljának. A Nemzeti Közlekedési Hatóság Magyarországon egyedüliként látja el a közlekedéshez kapcsolódó valamennyi hatósági felügyeleti tevékenységet. Az NKH küldetése, hogy a közlekedésben résztvevő eszközök és közlekedési infrastruktúra műszaki színvonalát a jogszabályi kötelezettségeknek és a közlekedésbiztonsági előírásoknak megfelelő szinten tartsa. Ellenőrizzük, hogy engedélyezzük közlekedési járműveknek, közúti közlekedési, vízi közlekedési, légügyi közlekedési infrastruktúráknak a használatát, a megfelelőségét, és érvényesítsük azokat a biztonsági előírásokat, amelyek a közlekedés biztonságát garantálják, és a közlekedésben résztvevők képzettségét is garantálják. Az fogja meghatározni a folyami hajózásnak a lehetőségeit, hogy milyen mértékben fejlődik a gazdaságunk. A hajózás egy gazdasági ágazat, a tömegáruk szállítási eszköze és a leggazdaságosabb szállítási eszköze. Nyilván, ha a gazdaságunk fejlődik, akkor a hajóforgalom is fejlődni fog, a hajózás is fejlődni fog, de ezen túl a hajózás, vagy éppen a víz nem csak gazdasági jelentőségű, hanem turisztikai jelentőségű is. A világkereskedelmében egyértelműen a legfontosabb szerepe a hajózásnak, főleg a tengerhajózásnak és a partmenti hajózásnak van. Majdnem a 90%-át a világkereskedelemnek valamilyen szinten érinti a hajózás. Főleg az alapanyagokat, olajtermékeket és a General Cargon kívül még a konténereket érinti ez. A dunai hajózásban meg az európai belvízi hajózásban is óriási szerepe van, természetesen országonként változó. Hollandiában ennek a súlya 40%-ot közelíti, Magyarországon a 2-t. Egészséges a Magyarország szempontjából egy ilyen 6 és 10% között is új lenni. Rájöttek ugye azon kívül, hogy a vas úszik a vízen, és az emberiség már az ősember óta használja a hajózást. Azóta az ember megpróbálja használni ezt a víziútrendszert, ez ma már a Duna-Rajna-Majna víziútrendszer együtt, ami nagyon jó dolog, hogy összekötötték ugye a Duna-Majna csatornával a Majnát, és azon keresztül most már Konstancától Rotterdamig belvizeken is lehet hajózni, és rádöbbentek arra, hogy ez a legkörnyezetkímélőbb közlekedési megoldás. Ez nem jelenti azt, hogy mindent meg fog oldani a hajózás, ez azt jelenti, hogy abból a nagy tortából, amit mi közlekedésnek hívunk, ez az alágazat nagyobb szeretet fog kihasítani magának, körülbelül akkorát, amekkorát megérdemel. Olyan tömegáru mozgató képessége van a hajózásnak, amivel senki nem tud versenyezni. Tehát most itt egy 10 perc ezelőtt a hajó mellett elment egy olyan kötelék, ami kb. 2000 tonna árut vitt,
ez 80-100 kamion kiváltásával egyenértékű, vagy 2-3 vasúti komplett szerelvény kiváltásával egyenértékű. Körülbelül 6-7 éves lehettem, mikor én egyszer csak elhatároztam, hogy én tengerész leszek. Ezt közöltem az öcsémmel, aki meg közölte, hogy ő meg akkor Afrika vadász lesz. Hát ez neki nem jött be, viszont nekem a tengerészet, azt én tényleg komolyan gondoltam. Orosz Dalma az egyetlen magyar női tengerész, a Fazekas matematika tagozatán végzett. Ezt követően az Ogyesszai Tengerésztiszti Akadémiára jelentkezett, mivel hazánkban akkor még nem volt ilyen jellegű képzés. Mikor azonban kiderült, hogy lányról van szó, a Magyarországi Művelődésügyi Minisztérium illetékes osztályvezetője közbeszólt. Ezért úgy döntöttem, hogy egy másik hajószakot próbálok meg. Ha az ember a fő bejáraton nem tud bemenni, akkor bemegy a mellékbejáraton. És ezért választottam a hajó villamos berendezési automatizálása szakot, amit el is végeztem, kitüntetéses diplomával. Az Európai Unió fontosnak tartja a mobilitást és az áruszállítás hatékonyságát, az egységes belső piac működése és az európai versenyképesség szempontjából. A kitűzött célok szerint 65%-kal csökken majd az emisszió, ugyanakkor nő a versenyképesség. És még azok az országok is szerepet kaphatnak, amelyek nem a tengerparton fekszenek. Nyilvánvaló tehát, hogy egyrészt a külkereskedelmi versenyképesség érdekében, másrészt pedig az emisszió csökkentése céljából a belvízi hajózásnak, ami ugye a kontinens belsejében elhelyezkedő országok versenyképességét erősítheti, nagyobb szerepet kell biztosítani. Ehhez feltételeket kell teremteni. Ilyen feltétel az infrastruktúra megteremtése, a hajózhatóság javítása, de célszerű lenne a különböző ipari kereskedelmi központokat víz mellé építeni. A képzés oldaláról fontos, hogy ne csak a hajóvezetőket képezzük, hanem a hajón dolgozó más beosztású személyzet képzési lehetősége is megteremtődjön. A modern hajókon, és itt nem csak az áruszállító hajókra gondolunk, hanem a személyhajókra például, de gondolhatunk egy viszonylag új tevékenységi ágra, a veszélyes áruszállításra. Erre külön szakembereket kell képezni, és ezeknek a képesítéseit is úgy kell rendezni, úgy kell szabályozni, hogy a kölcsönös elismerés érvényesüljön. A vízi közlekedésben, az áruszállításban a kapacitás tekintetében vannak még kihasználatlan lehetőségek. Vajon milyen szerepet szán a közlekedéspolitika a vízi közlekedésnek? Azt gondolom, hogy nyilvánvaló tény, hogy a vízi szállításban, a hajózásban kiaknázatlan lehetőségek vannak, amit a magyar nemzet érdekében nemzetgazdasági szempontból is felszínre kell hozni. Egy nagyon szemléletes példát hadd említsek. Belgiumban is és hazánkban is nagyságrendileg 1400 km vízi út van, mind természetes, mind mesterséges, amíg Belgiumban olyan 65 millió tonna körül szállítanak a vízen, Magyarországon kevesebb, mint az 1/10, körülbelül 6 millió tonna szállítása zajlik a Dunán. Azt gondolom, ennél a lehetőségek sokkal nagyobbak, mind az áruszállítás, mind pedig a személyszállítás tekintetében. A Duna regionális stratégia, illetve a makroregionális stratégia rendkívül hasznos eszköz, amely a Dunához hasonlóan összeköti az embereket, az országokat, magukat a régiókat, és egy közös gyűjtőmederbe tereli mindazokat az elképzeléseket és tenni akarásokat, amelyik egy élhetőbb környezetért, egy fenntartható fejlődésért és a élhető Dunáért és jól kihasználható Dunáért tesz. Azt gondolom, hogy ez a régió is számos kihívással küszködik. Ilyen például az, hogy a vízi kapcsolatok, vasúti kapcsolatok, a közúti kapcsolatok, hiányoznak dunai hidak, illetve a regionális reptérek is kevéssé fejlettek. Ezeken a multimodális, intermodális kapcsolatokon mindenképpen fejlesztenünk kell. A hajós pályára kerülést kezdhető szakközépiskolai képzéssel, amely magas szintű alapokat biztosít a későbbi szakmai előmenetelhez. Erre jelenleg a Bánki Donát Szakközépiskolában van elsősorban lehetőség, ahol 2 éves képzés során hajózási technikus, matróz és gépkezelő képesítések érhetők el.
Pál Gáspár mérnök a folyamhajózási fenntartási osztályon dolgozott, tanítói pályafutását 2000-ben kezdte, akkor még a Magyar Hajózási Szakközépiskolában. Átszervezés után került a Bánkiba. Ott a képzés egyik különlegessége, hogy a tantárgyakat speciális módon csoportosították. Mondok egy példát, amit én tanítok. Hajó elmélet. Ebbe beletartozik a hajógéptan, a hajófelszereléstan, a hajóépítéstan, és még az alapozó tárgyak közül a gépelem is beletartozik. Nem az utcára képezünk, hanem mindenkinek munkahelyet tudunk biztosítani. Hát itthon, a balatoni hajózásnál ott lenne megfelelő fogadókészség. Vannak a hajózási vállalkozók, ott szintén jelentős mennyiséget tudnának alkalmazni. Igen, keresik az általunk képzett hajósokat. A jelentkezés feltétele az érettségi bizonyítvány és az egészségügyi alkalmasság. A Bánkiban 2011-ben 28-an végeztek. Ott jártunkkor adták át a felújított tantermeket, az oktatási körülmények így már európai színvonalúak. De igazából ez egy gyakorlati szakma. Az elméletnek a nagy részét a gépészet és a fedélzeti tantárgyakból el lehet ott sajátítani. Azt hiszem elég színvonalasan, viszont hát a szakma az maga az gyakorlat, és ezt itt kell nagyon megtanulni. Egészen más, mint a hát úgymond parti munkák. Szóval nem tudtam elképzelni magamat, hogy minden nap ugyanabba a gyárba csekkolok, vagy ugyanarra a munkahelyre megyek be. És ott dolgozom, ugyanazt a robotmunkát csinálom minden nap. A hajózás az egy egészen más szakma, ez változatosabb. Igazából itt nincs két ugyanolyan nap. Még azt tudom mondani, hogy aki még menetrendet csinál, még annak sem. Nincs ez a belefásulás, mint amit sok emberen lehet látni. Vannak olyan emberek, akik egyszerűen nem fértek be, nem akarnak 2 évet hajózni, ahhoz, hogy meglegyen neki a matróz, illetve a gépkezelői vizsgája. Erre van felnőtt képzés, amelyek megfelelő díjazás ellenében adnak róla papírt. Kezdhető a pálya rövidebb tanfolyamok elvégzésével, amelyeket követően azonban hosszabb gyakorlati idő szükséges a továbblépéshez, a hajóvezetői szint eléréséhez. Itt is van lehetőség a gyorsításra, ha a gyakorlatszerzés a képzés részeként történik. Ilyet jelenleg a Zoltán Gőzös Közhasznú Alapítvány kínál. 2008-ban jött az az ötlet, hogy a magyarországi hajós képzés különböző más kisebb magánvállalkozásokon, cégeken keresztül valamilyen szinten létezett, de azt szerettük volna elérni, hogy ez egy kézben összpontosuljon, és egészen a matróztól, tehát egész lentről, matróztól egészen a hajóvezetőig bárki eljuthasson. Ez az iskolarendszeren kívül működő felnőtt képzés. A hajós akadémiánk az rendelkezik intézményi és programakkreditációval is. Ennek az az előnye, hogy a cégek tulajdonképpen a szakképzési hozzájárulás terhére oktathatják az alkalmazottukat. A kezdő hajósok elhelyezkedésére több lehetőség áll rendelkezésre. Kereshet maga munkahelyet, de igénybe veheti a piacot jól ismerő hajózásra specializálódott munkaközvetítő cégek együttműködését, amelyek számos hajós társasággal állnak kapcsolatban. A HMS Hajózási Szolgáltató Kft. A külföldi folyami és tengeri hajózással kapcsolatos munkalehetőségeket méri fel. Megfelelő képzettség esetén a hajózás különböző területein tud közvetítői tevékenységet ellátni. Jön egy külföldi megkeresés, ugye, és akkor ehhez a megkereséshez megtaláljuk a megfelelő embert. Általában a megrendelőknek az elvárása, igénye az roppant magas. Amellett, hogy a tudása, tehát a szakmai tudása, az elvárják, hogy igen magas szintű legyen, ugyanúgy a nyelvtudása, megfelelő okmányokkal kell rendelkezni, és ezt az első orvosi vizsgálattól kezdve folyamatosan lehet gyűjteni, még el nem éri azt a szintet, amikor olyan okmánnyal rendelkezik, hogy behajózható legyen.
Duna-Majna csatorna 1992-ben történt megnyitásával indult tulajdonképpen az a folyamat, aminek az eredménye ma látható itt Budapesten a Dunán, hogy naponta 5-6 nemzetközi forgalomban közlekedő szállodahajó köt ki Budapesten, de természetesen nem csak Budapestet, Magyarország más városait is látogatják. És ezek a hajók, köztük például a francia Victor Hugo, az nem csak a Dunára, hanem más folyókra is eljutnak. Nyugat-Európából és az Egyesült Államokból a fizetőképes közönség igen erőteljesen érdeklődik azok iránt a természeti viszonyok, látnivalók, élmények iránt, amit hát a Tiszán lehet megtapasztalni. Ide rákötünk a Zoomra. A magyar tulajdonban lévő Fluvius hajózási és szállítmányozási Kft. Fő profilja a hajós árufuvarozás, ezen belül is a belvízi hajózás. A harmadik teljes üzleti évükben, 2004-ben 150 000 tonna árut fuvaroztak a Duna-Majna-Rajna vízi úttengelyen. A Fluvius nettó árbevétele abban az évben majdnem elérte a 3 millió eurót. Hát gyerekkoromban mi volt a vonzó, amíg ide jöttem egyáltalán? Talán a vízszeretet, meg az egész mirigyre. Áruszállítón ugye vagyunk így, ahogy vagyunk, az ember kiugrik az ágyból, akkor is jó van. Ugye a személyhajókon ott mindig festül kell megjelenni. Én kezdtem gyerekkoromban avval, hogy ugye vízisportokat űztem, tehát én nekem a víz szeretett, ami hozott a hajózáshoz. Hát meg az, hogy nem egy helyben van az ember. Jó, mondjuk be van egy kicsit zárva a hajóra, de megy, utazik, különböző városokat lát, országokat lát, ugye itt, ami a Duna mentén van. Nem egy irodai munka, ugye, itt nincs az, hogy na most 8 órakor kezdek, délután 4-kor leteszem a lantot, tehát itt is van mondjuk munkaidő, de kicsit szabadabban van az ember. Hát ugye az embereket összefogni, munkát megszervezni, berakodások, kirakodások, hajót elvezetni, ugye biztonságosan figyelembe véve vízállás, ez nagyjából a hajóparancsnok a feladata. A hivatásos hajózás 3 fő ága a teherhajózás, az utasszállítás és az átkelőhajózás. De ezek mellett számos speciális vízen tevékenykedő munkagép különleges feladatot ellátó hajó is része e nagy családnak. A Kalocsa nevű tolóhajón voltam parancsnok, és hát 7 fő személyzettel dolgoztunk. Ez a 7 fő személyzet, ez muszáj mindenkinek profinak lenni. Úgy lehet ezt elképzelni, hogy van egy tolóhajó, és az egy egész tolatmány tol maga előtt, ez körülbelül 280 méter hosszú is lehet az egész együtt, és ezt összekapcsolni, összeállítani, ez szaktudást, komoly szaktudást igényel, és ezért meg más irányú szaktudást igényel, mint például egy személyhajó. Más vezetési technikát igényel, másképp kell vele bánni. Egy személyhajóval jobban ki van szolgálva, mint orsugárkormány, illetve jobb a kormányozhatósága, gyorsabban mozdul. Ezek a hajók nagy súlyokat tolnak, hosszú tolatmányokkal, és csak hátul kormányozhatók. A folyami információs szolgáltatások, a RISZ, olyan harmonizált információs szolgáltatások, amelyek a belvízi hajózás forgalom és közlekedés irányítását támogatják, beleértve, ha technikailag megvalósítható, a más közlekedési módokhoz való kapcsolódást. A folyami információs szolgáltatások kiterjednek többek között a hirdetmények közzétételére, a hajósok és a hajózásban résztvevő szervezetek tájékoztatására, a veszélyes anyagot szállító hajók nyomkövetésére, az egyes korlátozások kihirdetésére, illetve más a hajózás biztonságát és környezetvédelmét szolgáló tevékenységekre. A folyami információs rendszer küldetése az, hogy olyan információkkal lássuk el a hajózó társadalmat a Dunán, a hajókat, a hajó tulajdonosait, hogy biztonsággal tudják szállítani
az árukat, biztonsággal tudják szállítani az embereket, biztonsággal tudjanak közlekedni, és minden olyan információ, ami ehhez kell, azt a részükre átadjuk. A Navinfo Budapest hívójelű diszpécser szolgálata magyarországi folyami információs szolgáltatások a RISZ központi állomása. A hét minden napján 24 órában működő állomás figyelemmel kíséri a dunai vízi közlekedést, ezzel szolgálva a hajózás biztonságát. Elnök úr, Tóth Sándor hajózási diszpécser. Jelentem, az elmúlt 24 óra alatt egy hajózási esemény történt, egy hajófelakadás térségében. A Nemzeti Közlekedési Hatóság Navinfo hajózási diszpécser központjában vagyunk jelenleg, és ez a központ tulajdonképpen most készült el, a legmodernebb, legkorszerűbb berendezésekkel építettük meg. Rendkívül fontos a hajósokkal való közvetlen kapcsolattartás, ami ugye rádión történik, hajózási csatornákon, a 10-es, a 16-os és a 22-es csatornán. Mindegyik csatornának természetesen megvan a maga szabálya, ezt a bázeli egyezmény szabályozza. Jó napot a hajóknak, itt a Navinfo Rádió, az érintett hajóvezetőket tájékoztatom, hogy egy önjáró van az 1670-es folyamkilométernél felakadva hajóúton kívül. Kérjük, óvatosan hullámkeltés nélkül hajózzanak el mellette. Megismétlem. Mi a legfontosabb? Vízállás jelentés. Ugye amikor egy kisvizes időszak van, akkor a hajók általában a gázlókon nem tudnak, vagy csak nehezen tudnak átmenni, tehát számukra nagyon fontos a gázló mélység. Sok esetben történik mentő orvos kérése, ilyen esetben is intézkedik a szolgálat. Megépült egy olyan hajózási rendszer, hajó azonosító rendszer, amit az EU írt elő valamennyi Duna-menti tagállam részére, és miután Magyarország 410 kilométeres szakaszával Európa közepén rendkívül fontos szerepet tölt be, és ez a biztonsági rendszer tovább szavatolja a vizek védelmét, a közlekedésbiztonságot, a veszélyes anyag szállító hajóknak a nyomon követése rendkívül fontos feladat. A hajókat köteles ellátni minden hajós gazda, hajót üzemeltető ezzel a berendezéssel. Ugye ehhez a hatóság hozzájárult azzal, hogy uniós pályázat keretében közel 150 készüléket pályázat útján osztott ki. Na, ha-hó, fiúk! Készen állunk. Akkor mehet a fara. Herceg Zoltánt, az Európa hajó kapitányát fogadom azzal kapcsolatban, hogy hogyan lett kapitány. Itt kezdődik minden a gépházban? Nem, a gépház egy teljesen másik műfaj. A hajózásban a fedélzeti szolgálati ág és a gépházi szolgálati ág az két külön műfaj. Tehát aki gépész, főgépész szeretne egyszer lenni, az gépápoló, gépkezelőként kezdi, később géptiszt lehet. Tehát ehhez bizonyos idő és bizonyos vizsgák kellenek. A fedélzeti szolgálati ág, ott mindenki matrózként kezdi, mint legfiatalabb matróz általában a vizes blokkal barátkozik egy-két éven keresztül, aztán később jönnek a vizsgák, fedélzetmester, tanulókormányos, különböző tiszti vizsgák, és akkor, ha az ember nagy hibát nem követel, előbb-utóbb eljut a kapitányságig. És miért döntöttél úgy, hogy hajózni fogsz? A kaland. Tehát egy 8 órás munkahelyet ma sem, meg akkor sem tudtam elképzelni magamnak, és hát ez a kaland vonzott, hogy világot látni, legalábbis amennyit a Duna ebből megengedett. És ez a kaland, ez a mai napig fennáll a most kezdő fiatalok számára? Tehát ők is kalandozhatnak, hogyha hajósok lesznek? Természetesen. Hát sokkal több lehetőség van, rengeteg, tehát tengerjárókon is rengeteg magyar ember dolgozik, különböző beosztásokban, tisztként is, vendéglátósként is. Ezen a hajón is van olyan ember, aki éveket töltött el tengerjáróhajón. Itt a budapesti Duna szakaszon láttok rengeteg kabinos hajót, a szobaszerviztől kezdve a kapitányig, hát 60-70-80, nem tudom, rengeteg magyar dolgozik ott, tehát vannak tiszta magyar személyzetek ezeken a hajókon. Körbevezetsz minket a te birodalmadban, vagy nem illik így meghivatni magam ilyen direkt módon a kamera jelenlétében? Kérdezzetek, bármit nagyon szívesen megmutatjuk.
Mi az alapvető különbség, hogyha valaki szárazföldön dolgozik, vagy ha valakinek hajón van állása? Hát teljesen más a hangulata, az egész függőség és munkatársi viszony teljesen másképp alakul, mint egy szigorúan szabályzott irodában. Tehát megvan a saját maga hangulat ennek a dolognak. Azon kívül, hogy szabad levegő, szép tájak, jó bulik. Veszélyes hajón dolgozni? Azt szoktam mondani, hogy 90%-ban nem. 9%-ban egy kicsit, és 1%-ban bele lehet halni. Hogyha most felhívna téged 3 pályakezdő, 18 éves, hogy ő szeretne hajózni, mit mondanál neki, milyen élet vár rájuk? Hogy vállalják ezt, és hogy mire számíthatnak? Szerintem van perspektíva a hajózásban. Gyakorlatilag az egész európai víziútrendszeren lehet már hajózni. Maga a szakma az csodálatos. A Duna regionális stratégia összetettségét jól jelzi az is, hogy mennyi civil szervezet, zöld szervezet, szakmai szervezet, mennyi magánember csatlakozna a programhoz, mind a program kidolgozásában, mind pedig később a megvalósításban, ezért óriási szerepet szánunk ezeknek a civil szervezeteknek a stratégia elfogadása után. Az uniós projektekben való közreműködésünk a Rádiós Segélyhívó és Infokommunikációs Országos Egyesület közreműködésével történik. Egy egységes információs rendszert kívánunk működtetni. Rendkívül fontos, hogy a Magyar Külügyminisztérium az EU soros magyar elnökség bemutatására kiírt pályázati forrása lehetőséget biztosított eme hajózást és oktatást népszerűsítő, annak előnyeit bemutató film elkészítésére. Kiemelkedő ez annak tükrében, hogy a Duna régió stratégia kialakításában és elfogadásában a magyar kormány és a magyar elnökség meghatározó szerepet vállalt. Büszkék vagyunk arra, hogy egyesületünk, ha szerény mértékben is, de hozzájárul a hajózás versenyképességének és biztonságának fokozásához, közvetlenül a környezet védelméhez. Ez megnyilvánul a kapcsolódó fejlesztések menedzselésében, a folyami információs szolgáltatások népszerűsítésében is. Navigare necesse est, visszhangzik minden hajós fülében Pompeius örök életű gondolata, s noha nem vagyunk tengernagyhatalom, ám tengerészeink, hajósaink sem képzettségben, sem elszántságban nem maradnak le az északi tengert vagy épp a csendes óceánt naponta szelő társaiktól. A hajózás fejlesztése nem csak a környezettudatos gondolkodás záloga, hanem egy előremutató és időtálló hivatás gondozását, továbbélését is jelenti egyben. Magas követelményszint, a szabadság szeretete, az édes és sós vizek semmihez nem hasonlítható illata, napcserzette bőr és meg annyi kaland. Olyan közösség ez, amelyhez egyre többen csatlakoznak, mint sporthajósok vagy egynyári kalandorok, ám az igazán megszállottak életüket kötik össze a vízzel. Mert komolyan gondolják, hajózni muszáj, élni nem.